Üdvözlök mindenkit, én Dboy722 vagyok, és ebben a videómban Team Fortress 2 gameplayem negyedik részét fogjátok látni. Ahogy látjátok, így az elején Soldierrel leszek. A loadoutom az alaprakétavető, alapshotgun, és ez az escape plan, hogy gyorsan el tudjak futni. Igazából nem tudom most, hogy hol vagyok. Ez a Mountain Lab. Nem nagyon voltam még ezen a pályán. Nem is baj. Menjünk. Előre. De igazából nem tudom, hogy hol vagyok, az a vicces. Hát úgy látszik, nem itt van a front. Akkor menjünk. Úgy érzem, mindjárt odaérünk. Aha. Itt van már, itt van. És akkor te spy leszel. Nem velem vagy. Akkor bocsánat. Töltsünk újra. De már voltam, csak más skinje volt. Ah, már emlékszem. Ott volt a spy. Na jó, megvettük a pontot. Lőjünk oda még egyet, úgyis ott jön. Ki fogunk fogyni. Jól van. Nem baj, azért bírtuk. Jó sok az újraéledés. Na mindegy, addig nézzük ezt a spy-t mondjuk. Nem tudom, te miért nem mentél rá a Soldierre. Most mit csinál ez itt? Ja, mész campelni, ha? Ja, mész campelni. Mondjuk azzal a pisztollyal lehet is. Akárhonnan headshotolhatsz valakit. Menjünk. Menjünk. Ja, és ugye most megint kaptak időt. A következő pontunkat kell most elfoglalni a 3-ból. Ó, crit! Ez az! Krites volt, pont. De, átbírnak lőni a falon. Na hát az vicces volt. Vagyis hát az fa volt, de csodálom, hogy átbírnak rajta lőni. Hát te mindig. Egy ember mínusz igazából. Ez a spy-ot. Ha legalább pisztollyal lődözne valamit is, de ahogy látjátok, nem sok mindent csinál. Nagyon, de most volt azért egy tripla stab. Jó lassú ez a Soldier, de ezzel se leszek gyorsabb. És utolsó pont. És megint most már 11 percig kell védenünk egy pontot. Szóval vicces lesz. Aha! Azzal nem fogsz sokat sebezni. Azzal ugye többet sebződik a robbanás által. Azzal a cukorpálcával. Most azt hittem, magamat fogom meglőni. Át kell ide mennem? Jó, átértem. És a gyerek spy volt. Jól van, nem baj. Csak te meg most komolyan. Azért Leci, ne itt trédelj vagy valami, mert elég fura. És azt is befoglalják, Na jól van. Ez nagyon vicces volt. Hát nem nagyon fogsz megmenekülni. Tesó. Most mi leszünk a támadók. Jól van, beállok Pyróba.
Ha még egy perc. Jól van, hát addig lőszert lövöm. Addig lövöm a dobozt. Na jól van, szerintem amikor elkezdődött a kör, jövök is vissza. Akkor egy pillanat. Na akkor vissza is tértünk, kezdődik a kör. Gondolom bekempeltek furra. Aha, jól van. Próbáljunk meg kitörni először is. Menj innen! Kitörtünk? Bocsánat, vissza is tértünk. Technikai szünet. Kezdjünk el foglalni szerintem. Jaj, de lassú egy emberrel. Oké. Hát segítséget azt nem nagyon kaptam most. Nézd meg! Itt áll a bázison. Hányan játszunk? Hát ebből körülbelül... Hány életed van? És... Fula! Hogyan? Ja, telébe lőtt, és még mindig ritse is volt. Egy élet. Na, attól... És magamat gyújtom meg. Mondjuk nem tud felgyulladni, de magamat sebeztem meg. És még mindig ég. Megütött azzal a... Áj, elvéreztem. És még mindig él, hát ez nagyon vicces. Jól van, most már nem. És nem tudjuk bevenni azt a pontot, tehát nem igaz. Ti menjetek arra. Nem spy vagy hover. Ott lepattant a lövésem. Nézzük erre. De nem ám, hogy beállnának. Az a Pyro is ám, nem ám, hogy beállna foglalni. Be kéne foglalni és kapnánk 5 percet. Ne, sokat érsz. Csak itt a spawnjuk, az a baj. Oké. Meg is lett. Na menjünk már. Miért nem jönnek? És megáll előttem, az a legviccesebb. Na jól van, szerintem ezt a videót úgy oldjuk meg, hogy ugye, hát egy 9 percnél hosszabb videót nem nagyon szeretek csinálni, ezt 2 részbe meg fogjuk oldani szerintem, vagy többe. És akkor úgy lesz majd. Aha. Itt van. Na jól van, akkor ez a része ennek a videónak ennyi is lett volna. Ha tetszett, akkor lájkold a videót, esetleg iratkozz fel.